Kinevezték a Davasi Hivatásos Tűzoltóság parancsnokát. A tűzoltóság közel 72 ezer ember biztonságáért felel. Tisztelt tábornok úr, kedves vendégeink, tisztelt kollégák! A Pest vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság, Monori katasztrófavédelmi kirendeltség, Davasi Hivatásos Tűzoltóparancsnokság parancsnokának ünnepélyes kinevezése alkalmából kiemelt tisztelettel köszöntöm Branyicki Márk tűzoltó dandártábornok urat, a Pest vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatóját. Köszöntöm továbbá Andor Máté tűzoltó alezredes urat, a Pest vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság megbízott igazgatóhelyettesét, valamint a rendvédelmi és társszervek meghívott vezetőit, képviselőit, megjelent vendégeinket és a berendelt állományt. Tábornok úr, kérek engedélyt a kinevezési parancs ismertetésére. Még egy mondat hiányzott, de jó lesz. A Belügyminisztérium Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság főigazgatója, dr. Góra Zoltán tűzoltó altábornagy 2023. május 16-ai hatállyal kinevezte Balogh Zsolt tűzoltó hadnagyot, a Monori Katasztrófavédelmi Kirendeltség Dabasi Hivatásos Tűzoltóparancsnokság tűzoltóparancsnokának, és egyben előléptette tűzoltó őrnagy rendfokozatba. Tábornok úr! Felkérem Branyicki Márk tűzoltó dandártábornok tűzoltósági főtanácsos igazgató urat beszédének megtartására. Tisztelt és szeretettel köszöntöm az Államegyűlésen meghívott és berendelt állományt. Mai napon parancsnoki beiktatásra kerül sor. Parancsnok úr 2010. januárjában kezdte meg munkáját a Fővárosi Tűzoltó Parancsnokságon. Beosztott tűzoltóként, majd gépjárművezetői beosztást kapott. 2014-ben szakmai szeretette és hivatást tudott arra ösztönözte, hogy tanulmányokat kezdjen, ezért a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen. Ott a tűzvédelmi és mentésirányítási alapszakon kezdte meg tanulmányait, majd szerzett diplomát. 2017-ben került szeptember 1-én a hatósági területre, és azt a hatósági, ugye a tűzoltási tevékenység utáni hatósági területen szerzett megelőzési tapasztalatokat, és egyben tűzoltó tiszti rendfokozatot is egyben. A munkája során azért szíve visszahúzta a szakma szeretetével, tehát a tűzoltási tevékenység irányába. Ezért mindenképpen visszatérni kívánkozott a tűzoltási területre. Meg is kezdte munkáját, még ebben az időszakban Monori Hivatásos Tűzoltó Parancsnokságon, ahol rajtparancsnoki beosztásba került kinevezésre. Itt került közvetlen és először kapcsolatba az állomány irányításával kapcsolatos kérdésekkel, feladatokkal, szerzett tapasztalatot, és mindezen munkája során egyébként látni kell, hogy több olyan jelentős eseménynél is részt vett, amelyek felszámolásában a térség jelentős és bonyolult beavatkozás volt. Nem tűnik olyan bonyolultnak, amikor Pilisen egy lakóházban a lakóháznak a tulajdonosa nem tud kijutni, pedig egy lakóház nem egy összetett és bonyolult épített objektum. Ennek ellenére egy ilyen esemény is részt vett, és irányításával mentették ki a tulajdonost, és adták át a mentőszolgálatnak korábban. De említhetném Alsópakonyt, ahol egy ötös legmagasabb riasztási fokozatú tűzesethez vonultak, gabonatábla égett, és nem csak a gabonatábla, hanem az ott lévő mezőgazdasági gépek, eszközök, berendezések, az ott lévő épített környezet, valamint azok a dolgozók is, akik érintettek volna ebben. A magas riasztási fokozat azt mutatja, hogy egy összetett tevékenység, és ennek az irányítás egy összetett munkát jelent. És természetesen mindemellett több olyan esemény, ahol amikor nem volt szolgálatban, de egyet hagy emeljek ki, ez egy olyan raklaptűz volt, ahol Monori erdő településen, ahol szabad napján gyakorlatilag egy munkatársával észlelték a tűzesetet, és ez egy raklapgyár volt, ami mind az épített környezeti része, mind a jelentős mennyiségű raklap miatt megint csak egy ötös kiemelt tűzesetté
fejlődött, bonyolult esemény volt, és mielőtt a tűzoltóegységek kiérkeztek, már ott is a tűzoltás előkészítését megkezdte, áramtalanítást, valamint magát a tűzoltási tevékenységet is. Ezzel nagyban hozzájárult a sikeres felszámoláshoz és a károk növekedésének megakadályozásához. Összetett a kép, ezt követően a rajtparancsnoki munka után Monori hivatásos tűzoltó parancsnokság parancsnok helyetteseként dolgozott tovább. Ez egy magasabb irányítói szint volt. Tudni kell róla, hogy a parancsnok helyettesi beosztásban már az állománytábla és a személyi állománytábla is hozzárendeli a hatósági feladatokat és a tűz megelőzési feladatokat. Ezért ez a kettősség, ami jellemzi parancsnok úr szaktudását és a Közszolgálati Egyetemmel kapcsolatos végzettségét, azt jól tudta kamatoztatni mind a Monori tűzoltóság állományába, mind majd ezt követően a Dabasi tűzoltóság területén, ahol 2021. szeptember 16-ától megbízott parancsnokként látta el feladatait. Tudni kell róla, hogy a hatósági munka az a fajsúly és az a súlypont, amire át kell helyeződnie a tevékenységnek évek óta. Hiszen korábban évtizedekig a tűzoltási kultúráról, a megelőzési kultúrára próbáltunk áttérni, hogy nem a bekövetkezést várjuk, és a bekövetkező események felszámolásában jeleskedjünk csak, hanem ne is következzenek be ezek az események. És akkor jó a munkánk, ha minél alacsonyabb számban tudunk statisztikákról beszámolni a különböző tűzeseti jelleg és fajták között. Javaslatomra, és hát Kilendecsi vezető úr megelégedésére is, hiszen a parancsnoki megbízást követően gyakorlatilag 2023. május 16-ától BMOKF főigazgatója dr. Góra Zoltán tűzoltó altábornagy úr parancsnoki beosztásba nevezte ki a Dabas hivatásos tűzoltóság élére. Egyben tűzoltó nagyjá léptett elő. Parancsnok úr, én kívánok sok sikert munkájához. Az, hogy felelősen szolgálja és vívja ki a lakosság bizalmát, elismerését, mint ahogy a személy állományét is. Az esküvőben vállalt kötelezettségét maximálisan teljesítse, hogy nem csak a feljebb valóinak és a központi célok az emberek biztonságának a javítása, hanem a személy állományra történő gondoskodásra is kiemelt figyelmet fordítson. Én kívánok munkájához sok erőt és egészséget mindenkinek. Köszönöm szépen. Köszönöm tábornok úr beszédét. Felkérem Balogh Zsolt tűzoltó őrnagy urat válaszbeszédének megtartására. Tábornok úr, kérek engedélyt a beszéd megtartására. Tisztelt igazgató úr, kedves megjelentek, berendelt, illetve meghívott vendégek! Nagy örömömre szolgál, hogy egy közel 70 éves tűzoltó parancsnokság élére neveznek ki, és ezen rendezvény kapcsán állhatok itt, és oszthatom meg a gondolataimat. Először is szeretnék köszönetet mondani mindazoknak, akik eddig az én utamat segítették, illetve segítettek abban, hogy önök előtt állhassak itt, mint tűzoltó parancsnok. Szeretném megköszönni a vezetőimnek, hogy megtiszteltek bizalmukkal, hogy a Dabasi Hivatásos Tűzoltó Parancsnokság vezetését lássam el. Ezzel a bizalommal úgy gondolom, hogy élnem kell és nem visszaélnem. Úgy érzem, hogy ma nem állhatnék itt, hogyha a mindennapok sűrűjében egy társam nem lenne az otthon melegében, aki a mindennapok nehézsége ellenére is minden szintéren támogat, illetve hisz bennem és segít az én céljaimnak az eléréséhez. Ezért köszönöm a családomnak, de leginkább a feleségemnek ezt a támogatást. A tűzoltóság szolgálatának elhivatott híveként hiszem, hogy a működési területünkhöz tartozó 18 település közel 72 000 állampolgárának alapjoga a biztonságos élet, illetve a különböző természeti erők, civilizációs katasztrófák közepette a kártételek elleni védelem. Tapasztalatom az, hogy a dabasi tűzoltók ezek ellen a kihívások ellen nagy mértékben felkészültek, rendelkezésre áll olyan eszköz, illetve tudásállomány a tűzoltókban, amellyel ezekre a kihívásokra maximálisan válaszolni tudunk, illetve megfelelni a felszámolásukban. Szívügyemnek tekintem,
hogy segítséget nyújtsak mindabban a felkészülésben, a tűzoltók felkészítésében, illetve a hatékony munkavégzés végrehajtásában, hogy segítsem őket, bármilyen szintéren is tudunk ebben megnyilvánulni. Elkötelezett feladatomnak tekintem a Dabasi Tűzoltóságban a stabilitás megteremtését, illetve fenntartását, illetve a hatékonyság növelése érdekében végzett munkavégzést. Tűzoltóparancsnoki kinevezésem megtiszteltetés és egyben egy hatalmas felelősség is. A feladatok, illetve a célok nem könnyűek, de tudom, hogy ezek nem teljesíthetetlenek. Rendelkezésünkre áll egy olyan állomány, amelyekkel ezeket a feladatokat, illetve célokat magas szinten végre tudjuk hajtani. Mindezek eléréséhez tűzoltóságunk rendelkezik, biztosíték a sikerre a közös munka, illetve az összetartás. A vezetőim, illetve a beosztottaim számíthatnak a munkámra és a segítségemre. Balogh Zsolt tűzoltó őrnagy gyermekkori álmát váltotta valóra, amikor tűzoltó lett. Hát ez nagyon régre visszavezethető ez a dolog. Én már gyermekkoromban, kisgyermek voltam, és akkor mondhatjuk azt, hogy megfertőzött ez a hivatás. És én az életem minden egyes részét afelé irányítottam, hogy tűzoltó tudjak lenni, és hálát adok a Jóistennek, illetve a családomnak, hogy ez irányba segített. És most itt állhatok a Dabasi Hivatásos Tűzoltóparancsnokság parancsnokaként. Úgy gondolom, ez egy gyermekkori álom megvalósulása, illetve megvalósulásának lehettünk itt most tanúi ebben a kinevezésben. Úgy gondolom, hogy ez